közösség programot, a idei év nyarán 12-22 számú határozatával, és gyakorlatilag kijelölte azokat a fejlesztési irányokat és azokat a programciklusokat, aminek a keretein belül az elkövetkezendő két évtizednek a fejlesztéseit megvalósíthatjuk. Ami emellett még nagyon fontos, hogy nem csak fejlesztésekről kell beszélnünk, hiszen idefelé jövet nem először, magam is tapasztalattam, hogy a jelenlegi állapota is némi kívánivalót ad maga után. Az idei év nyarára tervezzük elkészíteni azt a közút felújítási programot, ami egy 10 éves távlaton belül gyakorlatilag az uniós házlag színvonalára kívánja az ország útvonalait feljavítani. Természetesen minden más egyéb fejlesztési és felújítási kérdés, ez is források kérdését is jelenti. Lázasan dolgozunk a minisztériumban a használt arányos úti bevezetésén, aminek a megteremtése gyakorlatilag a közlekedési ágazatnak, a közúti közlekedési ágazatnak olyan forrásokat biztosítana, ami a folyamatos fenntartási költségeket lehetővé tenni, és nem lenne az ágazat éppen a mindig mindenkori gazdasági helyzethez, költségvetési helyzethez kényszerítve, hiszen tudhatjuk, hogy a hiánycélok tartása és egyéb olyan fontosabb nemzetgazdasági érdekek mindig hátrányosan érintik az ágazatot, amelyek lehetővé tennék, hogy ezeket az uniós szintű elvárásokat teljesítsük. Ami tehát a felújítási programot illeti, képviselő úrnak én azt még mindenféle fejlesztési tanács és egyéb vonalon jelezni kell azokat az igényeket, hogy a Magyar Közút, a Közlekedés Fejlesztési Koordinációs Központ térség problémáiról ugye értesültek, meg tudják az utak állapotát akár 100 méteres szelvények bontásában, de hogy abban a rangsorban tényleg a térségi utakat tudjuk szerepeltetni rendelkezés állások, források függvényében ezek a felújítások megvalósulhassanak. Ami a térséget illető ellenlegi fejlesztéseknél az 51-53-as útnak az összeköttetése, egy kis probléma van, hogy éppen a kivitelező cégnek a felszámolási eljárás, a csődeljárása akadályozza a munkálatoknak a kivitelezését, de ezt rövidesen meg fogja oldani a Nemzeti Infrastruktúra Fejlesztő, aki ezzel megbízott szakcégünk, illetve az államot ebben az ügyben képviseli. Ami a távlati elkerülő utakat illeti, gyakorlatilag ezek a 2020 körül megvalósuló fejlesztések, tehát ebben az első ciklusban nem fértek vele, sokkal égető problémák vannak és szűkebb keresztmetszetek, tehát ezeket most nem tudjuk még a jelenlegi kormányzati ciklusban kezelni, de azt hiszem, hogy mindig sokkal egészségesebb egy szakmai rangsor alapján haladni, és úgy vinni ezeket az ügyeket, mint egy hektikusan pillanatnyi politikai döntések alapján gyakorlatilag úgy elpazarolni a forrásokat, hogy nem látszik benne az egységes szakmai koncepció. Ami a közeljövő térséget illető, talán legjelentősebb fejlesztésének nevezhető, az a kelebi vasútvonalnak a sorsa. A most zajló uniós egyeztetéseken a már kiadott tervezetes bizottság által kiadott jogszabálytervezetben, amit most fogunk majd a közlekedési miniszterek tanácsában megvitatni, valószínűleg a dán elnökség alatt kerül majd elfogadásra a következő évben. Sikerült a transzeurópai hálózatok, vasúti hálózatok közé ezt a teher vasúti vonalat felvetetnünk, ami jó reményekkel biztat arra, hogy a 14-2020 közötti pénzügyi ciklusban uniós források bevonásával sikerüljön modernizálnunk ezt a vasútvonalat.